spawn pontunkat, én leugrok, jó? Jó. Egyébként nem ezen voltak. Én látom a létrás házat, hallod? Ja, ott a létrásház. Igen. Akkor jussunk át valahogy a létre. megpróbálom azt. Ja, egyébként Ámos? Elmész a Mirror Edge-re? Akkor én most ugrok. Tehát most úgy konkrétan. Ó. Tudod, kijelöli az utat nekünk. Tehát, hogy... Mondtam, hogy mi vagyunk túl retardáltak ehhez. Na, az én nekem már megvan a új spawn... Mi a spawn pointom? Nekem is. Hopp. Sem hagysz le. Hát most ez most nagyon komoly volt. Ennek sok értelme volt. Kajáljunk a létrán állva. Mi ez, létre? De egyébként itt van egy nyitott... Ja, de hogy itt sem lehet semmit sem csinálni. És de hogy innen most hova kéne mennem, de most így nagyon komolyan. Tehát, hogy így... Átjöttem ide. Ja igen, és a noob... Oda hogyan ugrottál át? Kerítésről kerítésre. Aha. Szerintem egyébként... Nem tudok parkörözni, de azért sok parkör videót néztem. Dencsi, beengedlek. Hát, jó, köszönöm. Itt van egy... és most kizártam magamat, gratulálok. Gratulálok, így kellett csinálni. Szóval a noob hozzászólásokat majd köszönjük. Külön e-mail címet fogok rá csinálni. Úgy konkrétan. Dencsi. Szia. Dencsi. Szia. Egyébként pont ide jutottam, szóval. Oho. Külön e-mail címet fogsz csinálni, tehát hogy... Igen, külön... Gratulálok! Én is kizártam magamat. Na, kinyitottam a kapcsolót, most már permanens nyitva marad az ajtó. Na, itt vannak a wooden doorok. Hopp. És várjál, még én bemaradok, mert hát ha van itt még valami értelmes hely. Láttam valahol itt egy chestet láttam volna, vagy ez az a... Na, hogy Oh, I hate ladder parkour. én csináltam itt nekünk magunknak egy, hogy hívják ott? Checkpointot. Jó, én épp megöltem magamat. Ügyes vagy. De, hogyha... De miért? Hogyha beállítom a spawn pontomat valahova... Aj! Ámos? Akkor most egy kis vágás következik, emberek. Na, itt vagyunk. Csak fölmásztam itt a létrán, ami ott volt, ugye? Hoppá! Most már nem fogjuk használni a command blokkokat. Erre az epic félre vártam már. És te is leugrottál? Ja, nem, csak ide ja. tépésztelek. Oké. De most én ugrok. Na, mondom én ugrok. De én át is ugrottam. Szia. Szia. Tehát, hogy... Ezt itt el kéne érni, csak béna vagyok, és nem érem el. Én meg béna vagyok, és elérem, de leesek róla. Én is elértem, de leestem róla. Haha. Azt hiszem, hogy hogyha ebből végigjátszást szeretnénk csinálni, akkor ez egy jó hosszú végigjátszás videó. Jó hosszú végigjátszás sorozat lesz. Ehhez nyugtatót fogok venni, azt hiszem. Ámos? Most úgy konkrétan? Gyere! Ho, itt van egy új spawn point, ami úgysem... Bakker! Maradj ott! Hopp, Mondtam, maradj ott! Na mindegy, akkor itt felmászok. Most lépcsőzhetünk egy csomót miattad. El fogunk fáradni. De szörnyű, Dencsi. Ja, bocsánat, amúgy átrakom magamat hotyákba, Survival-be. Esetleg az nem árt. Jó van, Dencsi, kívánok egészséget ahhoz, hogy átraktad magad Survival-be. Itt vagyok. De te is ott Hangsúlyozom, vagy. Survival-be. Én meg itt leestem. Adok még 10 másodpercet ahhoz, hogy... Mi? Adok még 10 másodpercet, ahogy felfogd, hogy mit mondtál. Survivalba átrakom. Dencsi, nézd, milyen jó dolog van ott? Nézd csak! Mi van ott? Ja? Ámos? Maradjuk tam? Szedje meg! Nem. Nem Most tudtak viszont belőle. akkor most csinálunk egy olyan csalást, hogy nem menj sehova? Parancsolj! Így, és ezt meg töröljük. Várjál! Így. Hopp! Az úgy most nagyon... Na, Ja, lefekszel? nem ezt akartam.
Akkor átállítjuk így. Már Oké, akkor én alszom. Na, akkor... Denci, Szia! Ui! Igen, egyébként lehet, hogy tényleg kéne rakni az MC patchert, mert így eléggé rossz a MC víznek a... Puncher? Mi az MC Puncher most így? Azzal, hogy texture packet, texture packben megcsinálja, hogy mozogjon, hogy legyen víz textúra. Jó, most ezért a kis víz csonkért itt igazán teljesen menő. Nagyon zavar ez a sok ajtó, összesen be akarnék menni, de egyszerűen nem tudok. Ja, hogy ez is mint egy ilyen parkour hülyeség. Már majdnem meg volt. Utálok, de mi az? Lépcső nem is lehet, hogy kell futni. A lépcsős blokk. Igen, a lépcső nem lehet rendesen futni. Igen, én most sokszor neki futok egyenesen egy kerítésnek, kedves nézők. És utána pedig teleportálok. Isten a random teleportok Isten elteleportál. Várjál, én is meg... Ide most... várjál, most föntről jövünk, vagy lentről? Mert most Föntről jövünk, most a mélyben vagyunk. Tehát Várjál. itt abszolút lefele kellett mozogni, jaj, de utálom a leather de parkot. most, hogy csak hogy ne csaljak, így most így szépen lesétálok oda, ahol te voltál. Na, jó. Akkor most leather parkour van? Jaj, de jó, hardcore Leather parkour. parkon van, de szerencsére már átjutottam rajta. Meg kell jegyezni, hogy szépen meg van építve ez a map, tehát hogy én nem használok texture packet most, én nem ugyanazt látom, mint te, de tényleg szép. Szóval, Öj! Láttad, hogy honnan estem le? Láttad? láttam, hogy honnan estél le. Most mondd meg, milyen dolog már ez? Miért van nálam egy ágy? Mert nem sikerült kidobnom az ágyat, csak kidobtam az inventorimból. Gyere, Dencsi. Figyelj, még látszik rajta, hogy beteg vagyok, szóval... Én is. Ne bánts el, jó? Lelki állapotom például még nagyon... Lololololó! Mit csináltál? Ágyat raktam alát. Most komoly? Aha. Te kell az ágy. Az ágy az kell, hogy tudjunk aludni majd. Mi legyen az ágy neve? Józsi. Nem Józsi. De Józsi? Valami frappáns nevet kell neki adni. Megtaláltuk jó a nevet, metrót. Hallod, valami megtaláltuk szép a nevet. metrót. Jó, akkor Iván. Elnevezem ezt az ágyat. Iván. Ivánnak nem. De miért Iván, az tök szép név. De ez szép név, de úgy hívják az egyik kedvenc zenekről énekesé. És ebből következik, hogy az nem lehet a neve? Igen. Mert? Nem értem a logikát. Csak. Fuck logic. Egyébként teljesen, Ámos? You aren't Igen. funny. You aren't funny. Micsoda? You aren't funny. Abszolút. Teljesen úgy néz ki a játék a texture pack-kel, mint a map, mint a játék. Na jó, tudod mit? Legyen, Egy hívják. pillanat. Na, Elindítottam. itt vagyok emberek. Volume-ot lejjebb kapcsoltam. Saját magamon, mert mindenki alszik a házban, mint ez most kiderült. Éljen a fülhallgatók Isten, éljen a fülhallgatók, úgyhogy én még mindig ordíthatok. Szia Ámos, te mit csinálsz? Én inkább haladok a meghatározott irányba. Igazából fogalmam sincs, úgy Ó, őszintén. Ouch. az a probléma ez a texture pack-kel, Szakida. hogy Igen? nem látszik, hogy hol van kitörve az ablak annyira nagyon. Most te haladtál előre gyorsabban. Néha ilyen is kell. Ilyen rész. Wait me, please! Don't leave me alone! Oké, come on. Várj. Vagy te is átlényegülsz random teleportok istenévé, vagy rakd ide, vagy... Köszönöm. Tudod mit, virágnak fogom nevezni ezt az ágyat. Az Csak egy azért, nagyon mert a szép név. Ez egy nagyon szép név valóban. Nagyon szép, Büszke vagyok rád. ugye? Igen, abszolút. Ez LOL. Az ágy, ami virág. Bocsánat, te kaptál, hogy hívják ott? Minecraftot? Igen, kaptam. Tehát Akkor ez megyek így. először, jó? És még egyet. 2 van. LOL.
Várjál, Epic várjál, lag. ne gyere, ne gyere. Shit! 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 Nem, utána jövök, de... Ne. Ez a lift volt, szerintem egyébként. Ez a liftet szimbolizálja szerintem. Mennyivel beszélek halkabban? Micsoda? Még hallható vagyok? Kicsit beszélhetné azért hangosabban, ennyit talán. Nem beszélhetek hangosabban, az a helyzet. Majd felhangosítom a videót. Tudok ilyet, mely nagyon... De, hogyha menő te vagyok. felhangosítod a videót, akkor én viszont epic hangos leszek. Akkor beszélj halkabban. Ez nem probléma. Troll logic. Most hol vagy? Én itt a Darúnak a tetején. Jöttem már ott parkörözöl az Oh, bakker! Leap of Fate! Ó. Ez egy epic, hogy hívják, fél volt. Na jó, akkor szó kenencsit. Ez csak kifájhoz. Oh! Én megint leestem. Nagyon vicces, valóban. Hadd nevessek én is. Meséld el, hogy volt ennyire vicces. Ezt neked! Virágot kapsz! És innen hova kell menni? Most You ja, got a tudom. flower! Ne, Ámos, légy szíves. Várjál, mindjárt megkeresem. Várjál. Szia. Szerint nézd ide le. Itt néha narancs. Nem oda, ide, szia. Ámos, szia. Vissza tudok jönni, van itt leather. Nem, mégsem tudok visszajönni. A leather. Jó, egyébként szerintem a könyvek a pontjaink száma, szóval... 2 pontunk van. Egész jól haladunk. Oh. Hello! Hello! Nekem működött, ahogy hívják most a spawn point. Én meg valahogy itt vissza kéne jutnom. Ah! Csak nem bírok. Szerintem egyébként akkor működik az csak a spawn point, hogyha rendesen meghalunk és nem megnyomjuk a alsó command blokkokat. Igen, ez is egy valószínű dolog. De nehéz érted ilyen überállatcipőkkel meghalni. Igen, csak tudod, nagyon magasról estem le. Überállatcipő ide vagy oda, akkor is leestem. Itt most át kell... és elkaptam. Én már itt vagyok egy fél órája, ember. Hol vagy? Itt, és állított egy spam pontot azzal a cuccol. Állítok egy spawn pointot én is. És szerintem... Ide át kéne ugranunk erre. Nem. Gyere. Ja persze, a színes út kéne követni. Ide, gyere. Hopp. Már, de figyelj, ezt én is észrevettem, de megvártam. Oh, Ezért értékeld ezt a nemes szándékot. Igen, és a Mi lódít. volt a ládikóban? 2 könyv. Akkor van összesen 6 Adsz a pontunk. könyveket? Van 4 pontunk. Nálam van 4, nálad van 2. Forgive me. Na, ne, ez az én rezortom. Nézd ide. Most fel fogom venni, nem vettem fel. Nem, Okay. nem, felvettem az összeset. Ez LOL lesz. Hoppá! Sikerült. Oké. Aztán kezdek belelendülni. Ne! Az nem jó, hogy fel... Ez nagy trollság. Jó, akkor most... De incsi. Akkor most vágás következik. Na, akkor itt vagyunk megint, és Leap of Fate! Én átugrottam. Én is átugrottam. Akkor most aludjunk, állítsuk át a tojákat. Viszont még egy gyémántcipőt. Minek? Ha elkapni. Ha nézed meg, ja, te nem ezt volt látni. Na, itt mi van ezen a festményen? 1 óra. Igen, Nálad? óra. De hát hogy van óra? Hát tudod, óra, amit ugye Minecraftban is szokott lenni. Te, aludjunk már. Part 2, The Seavers. Gyere vissza, aludjunk. Oké, de ha felmászol, akkor ott lesz part 2. És leszpoilereztem, tudom. Miért pont 2 ágyat raktak ide? Nem tudom. De nekem saját ágyam van, nem virágban aludtam, ez nem ilyen. Én nem tudok kijönni, segítség. Na,
Igen. Szóval, tényleg elértük a part 2-t. Mert ilyen nagyon menők vagyunk, über királyak. Szerintem ezzel a cuccosra kell ráugrani, ha hallgatsz rám. Mire? Nem, mert onnan jöttünk. Innen... Erről a cuccosra? Erről a nyavajáról itt? Nem, onnan a túloldalról jöttünk. Nézd. Ja, azt én tudom, hogy a túloldalra jöttünk, de akkor innen oda ledör parkurozni kéne. Jó. Meggyőztél. Meggyőztél, jó? Yes. Utálom a ledör parkort, és bármit hajlandó lennék elkövetni, hogy kihagyjam. Gyere ide tovább, ide, és ki van szedve az ablak itt is, csak nem látszik még mindig. Én skinem egyébként hogy hat ebben a környezetben? Mert ugye ez egy ilyen steampunk skin, és egyébként olyan, mint Indiana Jones skinje. Ha! Láttad? Láttam. Kapu fölött megyek át. Én meg egyszerűen átsétáltam, szóval én vagyok a jobb. Te túl egyszerűen odaadtad meg ezt a dolgot. Hopp. Így csinálja a noob. Így csinálja a parkörös. Nem, így csinálja a gondolkodó ember, tudod, a Ghost Recon-ös. Hogy te fogalmaztál. Igen, a Ghost Recon-ös. Igen, a Ghost Recon-ös így csinálja. Akkor most maradj ott. Nem azt, ezt. Igen, jó, oké. Ezt még mindig ne. Most valamelyik ablak ki van ütve, vagy itt tovább kéne ugrani? Itt nézd, itt arra tovább tudunk ugrani oda a szélére szerintem. Ó, bakker. Ezt nem fogjuk szeretni. Jaj, ledörök megmenthették az életemet. Az jó. Ezt a mondatot nem gondoltam, hogy valahogy is ki fogom mondani. Nem, mind a ketten estünk. Ne nyoljad meg a gombot, ne nyoljad meg a gombot. Nem nyomom meg a gombot, nyugodj. Elvében vissza tudunk jutni ebben a házban, mint hogyha lett volna valahol egy lépcső. A jobb oldaliban. Megtaláltad? Nem. De nem véletlenül bíros szerintem ennek a háznak az a alja. Szóval, de véletlenül. Akkor viszont keressük meg. Azt is mindig beteg vagyok. I'm also. Ma sem voltam suliban. Na és? Jó, mondjuk annak más oka volt, de ettől tekintetünk. Akkor most vágás következik, mert nincsen ajtó ezen a házon.